2001-2002-ben készítettem az első kaligráfiákat az ő szonettjei alapján, és én azt hiszem, hogy egyszerűen csak azt csináltam, amit minden ember, aki találkozik az ő verseivel vagy műveivel, hogy nem tud a hatása alól egykönnyen szabadulni. Csak én a magam nyelvén fogalmaztam meg ezeket a gondolatokat, vagy egyszerűen játszottam azokkal a lehetőségekkel, amit az ő verseiben láttam vagy éreztem. De ő bennünk van, a sejtjeinkbe hordozzuk Shakespeare-t, ez biztos, hogy így van. A könyv az egy kicsit tovább lépett ebből az én gondolatvilágomból, hiszen a papírmunkáimat Kodolányi Gyula meglátta a 2000-es évek közepén, és azt hiszem, hogy rádöbbent, hogy ugyanez a szolgálat, amit a művésznek, a másik művész iránt lehet tenni, ez őt is megfogta, és ő is verseket kezdett, szonetteket írt Shakespeare nyomán. Ez egy művészbarátság, amelyik körülbelül 10 éve kezdődött, és a műtermében ellátogattunk egyszer feleségemmel, és ugye a bőrkollázsait akartam megnézni, amelyeket nagyon szeretek, meg a régebbi textilmunkáit, és akkor előhúzta a sarokból a Shakespeare kollázsoknak a dossziéját, amiben ő nem volt olyan biztos, hogy ezek mennyire érdekesek, és hát elámultam azoknak az izgalmasságán, merészségén, szépségén, megihlettek, mert ugye szövegrészleteket emel ki Shakespeare szonettekből, és akkor észrevettem azt, amit ugye, miután már régebben nem olvastam eredetiben ezeket a szonetteket, hogy egyes részleteknek milyen hihetetlen nagy nyelvi költői ereje van, és ez aztán elindította bennem a munkát. Ugye beindult bennem egy ilyen belső folyam, amelyik nyilván bekapcsolódik az én gondolataimba, érzéseimbe, és hát az a versekben is úgy tükröződik, hogy ott is előjön ez a fél sor, egy kép, néha egy egész sor, de körülveszik azok a gondolatok, a reflexiók, érzelmek, amelyek kapcsolatosak vele, vagy amelyeket aztán elindít, vagy amihoz hozzá tud éppen kapcsolódni. Ebből a találkozásból jött létre a könyvünk, aminek tulajdonképpen két párhuzamos vonulata van, hiszen az én munkáim nem a Kodolányi Gyula verseihez készültek, és az ő versei nem az én munkáim, egy-két kivétellel. Viszont nagyon sok a közös benne, és nagyon fontos gondolatok tudtak születni ebből az együttműködésből. Ez két nagyon szuverén egyéniségnek volt az önálló munkája, de közben azonban sokat nézegettük azt, hogy a másikunk hova jutott, és nagyon sokat olvastunk közösen könyveket. Tehát ugye miután én, hogy úgy mondjam, szakmabeli vagyok Shakespeare-ben, a legújabb könyveket tudtam megszerezni, angol nyelvű könyveket, azokat Erzsébetnek is odaadtam, és ezek részben életrajzok, részben a kritikai értékelő munkák, elemző munkák, és hát ezeket megbeszéltük. Tehát kialakult bennünk egy kép Shakespeare-ről, aminek nagyon sok közös vonása van Shakespeare személyiségéről, de a színházról, arról az egész világról, és persze a szonetekről elsősorban. Az egész Shakespeare-i világra általa csodálkoztam rá, és nem csak a Shakespeare személye, hanem az a kor, amiben él. Szóval számomra egy nagyon jellegzetes korszak volt ez a londoni világ, és ez az angliai, britanniai világ, amiben ő élt. Shakespeare volt az első modern, hogy úgy mondjam, és mindjárt egy olyan univerzális alkotó volt, akit nem hiszem, hogy bármelyikünk azt gondolja, hogy felül tudna múlni. És nincsenek is ilyen vágyok az emberben, ilyen hamis illúziók. Sőt, azt kell mondanom, hogy majdnem, hogy merészségnek tartom, egy kicsit talán szinte arcátlanságnak, hogy belefogtam ebbe a munkába, mert hiszen Shakespeare-nek a szövegéhez hozzányúlni, ahhoz azért kell egy kis önbizalom. De erről elfeledkeztem és átadtam magam a szöveg szépségének. Ezek, én úgy érzem, hogy ezek mai dolgok. Hát a Lír királyban minden benne van a korunkról, ugye a Macbethben is minden benne van a mi korunkról, és ugyanakkor ugye sokszor szeretek erre hivatkozni a végjátékaiban. A mai nő ott van, az okosságával, bölcsességével, szépségével, vagy a romlottságával, a pénzsóvártságával, tehát minden. És hallatlanul sok rétegűen, és
nagyon sok humorral és szeretettel jelenítve meg. Én addig nem foglalkoztam papír munkákkal, vagy papír technikával, vagy a papír lehetőségeivel, amíg rá nem vezetett az a vágy, hogy a magam nyelvére fordítsam le ezt a költészetet, és a magamévá tegyem, hogy úgy mondjam, vagy azt is lehet mondani, hogy párbeszédbe kerüljek ezzel a nagy költővel, és valahol egy tiszteletadás is ez a munka, amit én elvégeztem, hiszen tegnap előtt volt a 450. születésnapja Shakespearenek, és ennek a nagy művésznek, aki az egész világon meghatározta a drámát, meghatározta a költészetet a maga módján, azt gondolom, hogy kell emléket állítanom. Ez a könyv, ez egy kétnyelvű könyv. És az első része annak az, hogy Tony Brinkley barátom, aki a Maine Egyetemen egy irodalom professzor, de költő és műfordító, és nagyon szép fordításai vannak a modern orosz költészetből, modern francia költészetből, lefordította a felét az én verseimnek, egyelőre a felét angolra. Tehát magyarán szólva történt egy hallatlan izgalmas visszafordítási munka. Ahogy írtam itt az én saját előszavamba, ez egy nagyon érdekes négyszög, ami létrejött. Ugye Shakespeare, Brinkley, én, Erzsébet. Azon kívül nagyon fontos az, hogy egy nagyon szép könyv, mert óriási gonddal kellett megtervezni a Erzsébet hallatlanul nagy színskálájú, finom árnyalatú kollázsainak az elhelyezését, a reprodukálását, köztük a verseket, és hát mi felkértük ugye a mai magyar könyvtervezésnek az egyik legkiválóbb képviselőjét, Bárdi Johannát erre a feladatra, és hát nagyon szép munkát végzett. Őt is az alkotók közt tartom számon. A kötetben benn van még Tony Brinkley eszéje a mi kettőnk munkájáról, és Orosz Istvánnak, a grafikus és költő Orosz Istvánnak is a rövid értékelése a mi munkánkról, és ő most már másodszor vagy harmadszor is nyilatkozik meg erről a munkáról, tehát azt kell mondanom, hogy valamilyen módon ő is tagja ennek a társaságnak, nem szólva arról, hogy ő rendkívül érdekes eszéket írt ennek a kornak, a vizuális művészetéről, a kor Angliájáról.